Dolgok, amiket akkor tanulunk meg, amikor egyedül töltünk időt. Ilyenkor jössz rá, hogy nem minden kapcsolat tölt fel és ad neked valami pluszt, sőt, valamelyik csak elvesz. Amikor körbe vagyunk véve folyamatosan emberekkel, akkor nem veszük észre, hogy valakikre igazából úgymond nincs is szükségünk, és ez lehet, hogy ilyen csúnyán hangzik. Viszont van olyan társaság, ahol lehet, hogy te is magányosabbnak érzed magad, mint amikor egyedül vagy, mert konkrétan nem érzed azt, hogy te úgy igazán a tagja lennél a társaságnak, csak ott vagy. Megtanulod jól érezni magad a saját társaságodban. Az elején egyébként ez lehet, hogy furcsa lesz, és nem fogod tudni, hogy mit csinálj, viszont ez egy idő után megváltozik, és rájössz, hogy egyedül lenni nem is unalmas, és nem is olyan rossz, mert ugyanúgy át tudod foglalni saját magadat, és hasznosan el tudod tölteni az idődet. Az egyedüllétnek is megvannak szerintem a pozitív oldalai, és ezeket csak meg kell látnunk, és ki kell használnunk. Nyilván nem azt mondom, hogy az összes idődet egyedül töltsd el, mert vannak olyan emberek, akik feltöltenek, és pozitív hatással vannak az életedre, rájuk is próbálj nagyon sok időt fordítani, viszont néha egy kicsit azért magaddal is el kell töltened, hogy te is úgymond feltöltődj szerintem.